Szeretettel köszöntök mindenkit! Ebben a videóban nemzetközi álhírekről, nemzetközi szférában terjedő átverésekről lesz egy kicsit szó. Milyen jelei vannak annak, hogy álhírrel van dolgunk? Az egyik a hamis körüzenetek, a közösségi médiában terjedő hamis körüzenetek kategóriája. Ezek mindenféle nyelven megtalálhatók, tehát magyarul is terjednek ezek. Nekem is ismerőseim már osztották meg. Ez ugye arról szól, hogy valakinek 2000 barátja van, de csak 25 posztjait engedi láttatni a Facebook. Természetesen ez így ebben a formában nem igaz, és akkor ugye ezt úgy tudjuk megakadályozni az álhírek készítői szerint, az átverés készítői szerint, hogy ugye ezt a posztot be kell másolni, és akkor ilyen-olyan kattintásokat kér. Ez tipikus hamis körüzenet. Ennek ellenére mégis sokan bedőlnek neki. Kicsit ugye az ember ebbe belegondol, józanésszel végig gondolja, hogy mennyire életszerű ez. Hát semmennyire. Itt is egyébként vannak álhírre utaló jelek, itt is a nagybetűk indokolatlan használata, tehát ezekkel a hasonló posztokkal nagyon-nagyon óvatosan kell bánni. Itt igazából annyi a cél, hogy minél több megosztást érjenek el vele. Egy másik ilyen átverési kategória, amikor valami nagyon beteg gyermek érdekében kérnek valamilyen segítséget, megosztás, adott esetben pénzt is, extrém módon érzelmeket keltenek, tehát agydaganattal küzdő gyermek kemoterápiájával kapcsolatban, és nyilván itt megosztással, vagy pedig pénzadománnyal tudunk segíteni, az ilyeneket nagyon-nagyon kezeljük fenntartásokkal, mert általában átverés. Egy nagyon érdekes kategória az, amikor a mainstream médiáról azt ugye el szoktam mondani, hogy a megbízható hírforrások közé tartozik. Itt a Daily Mailről van szó, egy bulvár sajtótermék, brit bulvár sajtóterméke, tehát a bulvárhíreket fenntartásokkal kell kezelni, tehát ott azért a manipuláció gyakrabban előfordul. Ebben az esetben viszont konkrét álhírről van szó, ami bejárta a világ sajtó egy részét, hogy Oroszországban egy embert, egy medve a barlangjában tartott hónapokig, és akkor már majdhogy nem mumifikálódott az ember, és akkor nem tudom, mit akart vele a medve. Elraktározni, téli álmot aludva, majd csemegézik a bácsiból. Utólag kiderült, hogy ebből semmi nem volt igaz. És aztán helyre igazítást kellett tenniük, de ezekkel az extrém szenzációs hírekkel legyünk nagyon-nagyon óvatosak, és ez is arra mutat példát, hogy időnként a mainstream médiában is megjelenhetnek álhírek, tehát fenntartásokkal, egészséges gyanakvással és fenntartással kell kezelni mindenféle szenzációs hírt. Visszatérő kategória nem csak a nemzetközi sajtóban, Magyarországon is lehet olvasni, a bulvár sajtóban minden ősszel, hogy a következő 1000 év leghidegebb tele jön, a következő 100 év, az elmúlt 100 év leghidegebb tele közeledik. Ezek egy bevett kattintásvadász fogások. Itt éppen a brit sajtóban jelenik meg, hogy az elmúlt 30 év legbrutálisabb tele közeledik. Ezeket nagyon kezeljük fenntartásokkal, megbízható meteorológiai előrejelzéseket nagyjából maximum egy hétre előre lehet adni. Tehát az hogy most megmondják a bulvár sajtó kijelenti, az elmúlt 30 év, 100 év, 1000 év, 500 000 év leghidegebb tele következik, ezt senki nem tudja megmondani. Ugye szeretjük a sztárokat, sportolókat, és el tudjuk róluk képzelni, hogy ők olyan nemes lelkűek, hogy óriási adományokat tesznek. Itt ugye arról szól, hogy Cristiano Ronaldo felajánlotta a hoteljét a koronavírus idején, hogy ott ugye átalakítsák kórházzá. Ezek is abba a kategóriába tartozik, amiket fenntartásokkal kell kezelni. Ezek a túl szép ahhoz, hogy igaz legyen esetét példázzák. Főleg amikor olyan posztokat látunk, ahol ilyen mindenféle emojik vannak, kisbetűk, nagybetűk indokolatlan használata, hosszú cím, érzelemkelt, és ilyenkor mindig legyünk óvatosak, hogyha valóban ilyen történik, akkor azt nagy eséllyel az adott sztár hivatalos oldalain, közösségi médiai oldalain is olvashatjuk.
ez esetben nem nagyon olvashattunk ilyenekről. Ártalmatlannak tűnő átverés, vicces álhír kategóriába tartozik ez a hír, hogy időközben Romániában ugye forró az idő, és akkor a munkások úgy hűtik le magukat, hogy egy markológép kanáljában hűsölnek és söröznek. Én rákattintottam erre a videóra, és egy német nyelvű szöveg volt, tehát ez valószínűleg nem Romániában készült, de nagyon alkalmas volt arra, hogy ugye az emberek nevessenek rajta, hogy nolám mi történik Romániában. Óvatosan kell ezekkel is bánni, tehát hogyha valaki az ártalmatlan, humoros álhírek esetében is már gyanakszik, és ezeket felismeri, akkor nagyobb eséllyel fogja a későbbiekben elkerülni a komolyabb átveréseket is. Tipikus példa, amikor az emberek jó érzésére hatnak az álhírek, azt mondják, amit hallani szeretnénk, ugye Robin Williamsről egy nagyon kedves ember képe él mindenkiben, és elhisszük azt az álhírt, hogy ő annyira jó ember volt, hogy a film forgatásain hajléktalanokat kellett mindig felbérelni, és akkor így adott neki munkát, és az évek alatt már 1500 hajléktalan embernek adott munkát Robin Williams a filmforgatáson. Ez gyönyörű, fantasztikus hír, egyetlen egy probléma van vele, ez azért érezzük, hogy a túl szép ahhoz, hogy igaz kategóriába tartozik, és hát, hogyha az ember egy kicsit ennek utána keres, akkor rájön, hogy sajnos ebből semmi nem igaz, de hinni szeretnénk, tehát az emberek hinni szeretnék ezeket a jó dolgokat, és ezekkel élnek vissza, ezekkel a vágyainkkal élnek vissza az álhírek készítői. Tehát amikor ilyen extrém megható, és tényleg olyan híreket látunk, amit olvasunk, amiről szívünk szakad meg, és ezt akarjuk, hogy ez végre ilyen dolog történik, a világ szép és jó, és ilyenek, akkor sajnos gyanakodjunk, hogy álhírrel van dolgunk. Hogyha ez tényleg megtörtént volna, tényleg így lenne, akkor annak óriási híre ment volna, ott a megbízható média is, megbízható hírforrások is közölték volna, amikor csak a közösségi médiában terjednek ilyen extrém módon megható hírek, akkor mindig gyanakodjunk. Erre sajnos semmilyen forrás nincs, tehát Robin Williams kollégáit is megkérdezték, és sajnos ők se tudtak arról, hogy bármikor ilyet tett volna. Ettől függetlenül jó ember volt, csak ez a hír nem igaz. David Attenborough, mint szintén híres, tekintélyes, jó szándékú ember, az ő nevével is nagyon sokszor visszaélnek. Magyar közösségi média oldalakon is lehetett látni, de nemzetközi szinten is terjed az, hogy milyen jó tanácsokat ad a méhek kapcsán, hogy ugye mindenkinek azt javasolja, hogy egy kanál kis cukros vizet tartsanak kertjében, és akkor ezzel megmentheti a méheket. Nem mondott semmiet David Attenborough, tehát hogyha utána keresünk, akkor egy kis kutatást végzünk, akkor rájöhetünk, hogy sajnos semmiet nem mondott. De ettől függetlenül a közösségi médiában ez terjed, még álprofilt is létrehoztak a nevében, és akkor ott is közölték ezt a hírt, de nem szabad bedőlni. Ilyenkor egyébként érdemes szakembert megkérdezni ennek kapcsán. Ugyanez a túl szép ahhoz, hogy igaz legyen kategória, a Covid idején, ugye, amikor leállások voltak, hogy nolám, delfinek annyira kitisztult a víz Velencében, hogy delfinek bukkantak föl a velencei csatornákban, ebből sem volt semmi igaz. Ez is az a kategória, hogy túl szép az, hogy igaz, ezt szeretnénk hallani, az emberek ezt szeretnék hallani, tehát az érzelmeinkre építenek sok esetben az álhírek készítői. A National Geographic oldalán jelent meg erről egy cáfolat. Mik tehát a gyanús jelek összefoglalóan, ami túl szép vagy túl megható ahhoz, hogy igaz legyen, az nagy esetben álhír lesz. Amikor túlságosan beleillik az előzetes várakozásainkba, tehát Robin Williamsről tudjuk, hogy mennyire jó ember, és amikor még azt mondják róla, hogy hát ő még hajléktalanokat juttatott munkához, akkor azért ott már gyanakodjunk. Amikor csak közösségi média oldalakon terjed valami szenzáció, akkor szintén legyünk nagyon óvatosak. A tanácsként annyit tudok mondani, hogy mindig több forrásból tájékozódjunk, megbízható médiumoknak, hivatalos oldalaknak, hivatalos forrásoknak higgyünk, és egyébként még itt is óvatosnak kell lennünk, hogy láttuk, hogy például David Attenborough nevében is létrehoztak álprofilt, tehát hogy nagyon-nagyon-nagyon meg kell nézni, hogy honnan származnak az értesüléseink. És hogyha valami olyan dolog van, amiben nem vagyunk biztosak, például, hogy mondjuk a méheknek jót tesz-e az, hogy egy kanál cukros vizet kirakunk a kertünkbe, akkor kérdezzünk meg szakembert. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, a következő videókban pedig még több hasznos jó tanácsokról fogunk beszélni.